A Munkásművelődési Központ 310-es termében gyülekeznek a kezdőcsoport tagjai. A 10 alkalomból álló társas tánc tanfolyamot Ciráki László és felesége tartja. 1991-ben itt az MMK-ban alakult meg az egyesület. Akkori táncosok versenytáncolás céljából állandó versenyezéssel járták az országot, és szerették volna minél magasabb szintre elérni. Pár éve ezelőtt az akkori úgymond nagy csapat, akik versenyzőkből és tényleg komoly eredményt elért versenyzőkből állt, sokan visszavonultak a civil életbe, családot alapítottak, munkahelyi gondok és dolgok miatt. Kevés idejük maradt már a táncra, így akkor kénytelenek voltunk egy váltásra megkeresni, mi az, ami úgymond a várost jobban érdekli, mi az, amire nagyobb igénye van az embereknek. Ezért egyfajta hobbi tánc felé nyitottunk a tanfolyamokkal, köztük az alaptársas tánc tanfolyammal, a most induló lakodalmas tánc tanfolyammal, a hobbi csoportokkal, de mellette nem elfelejtve a versenyzést, a gyerek csoporttal elkezdtük felépíteni újra nulláról azt, amit remélhetőleg egy pár év múlva egy újra nagy generáció fogja képviselni versenyeken az egyesületet. Említettük a gyerekcsoportot, ők milyen korosztályba tartoznak, hány évesek, illetve egyáltalán ezeken a tanfolyamokon mely korosztály jelenik meg? A gyerekcsoportunk az 12 éves kor fölött értendőek, ők a Dacapo Alapfokú Művészeti Iskolába járnak, és ott tanítom őket, hétről hétre, hétfőn és szerdai napokon, esténként, úgyhogy oda is sok szeretettel várok azért minden jelentkezőt. Ők tényleg csak versenyekre készülve, és a városi fellépésekre természetesen, viszont itt a tanfolyam, ami alaptanfolyamként értendő az MMK-ba, oda inkább a felnőttebb korosztály szokott jönni, ez olyan 25-30-tól igazándiból 70-80 éves korig minden korosztály képviselteti magát. Egy-egy ilyen tanfolyam hogyan zajlik? Vannak kezdők, esetleg haladók is. Hogyan épül fel ez a tanfolyam? Ez egy 10 alkalmas tanfolyam szokott lenni a 6 tánccal, és mindenkinek, aki életében soha nem táncolt semmit, még két lépést nem tanult, azoknak is szoktuk ajánlani, mert itt ténylegesen a legalapabb szintekről elkezdjük felépíteni, és ez a 6 rövid, de alaplépésekből álló koreográfiákat tanulhatnak meg 10 hét alatt, úgyhogy rengeteg ismétléssel segítjük az ő munkájukat. Plusz van egy a tanfolyam előtt egy óra hosszú, amikor a teremben egyfajta korrepetációt tartunk, mert mindenkinek azért óhatatlan, hogy a munkahely, a család mellett az, hogy most minden 10 alkalommal itt legyen, az egy mai világban lehetetlen kivitelezni. Így azért, ha valaki 3 éjszak mellett próbál egy ilyen tanfolyamot elvégezni, ő is meg tudja oldani, mert bejön esetleg egy-egy alkalommal 3-ról, mi segítünk a korrepetációban, plusz azért a sima tanfolyamos két óraszás foglalkozás alatt is rengeteg ismétléssel próbáljuk segíteni ezt a munkát. Plusz azért a nap végén, amikor vége lenne a tanfolyamnak, azért még adunk lehetőséget arra, hogy telefonnal mindenki a mai modern világban okos készülékeit előveszik, és fölveszik azokat a lépéseket, amit tanultunk, hogy otthon át tudják ismételni, akár tudják itthon gyakorolni azzal. Hogyan látják a szervezők? Mennyire népszerű manapság az, hogy eljönnek az emberek, akár a gyerekek is táncolni? Változó. A gyerekkorosztályban egyre nehezebb, mert egyre több a lehetőség mindenféle sportolásra. Egyre nehezebb őket bevonzani, de viszont a felnőtt korosztály az nagyon nyit mostanában erre a dologra. Egyre több a tánctanfolyam, egyre több az érdeklődő, és így igazándiból minden korosztály képviselteti magát, mert ha éppen a szülők jönnek el egy tanfolyamra, akkor utána otthon téma ez, hogy hova mentek, táncoltak, mit csináltak, milyen jó volt, akkor utána lehet éppen a gyerekük, vagy éppen fordítva a gyerekük megy egy tanfolyamra, egy tánciskolába, és utána pedig otthon hallják, hogy tök jó dolgot csináltam, jaj, de jó, kis kikapcsolódásnak a szülőket is ráveszi. Így igazándiból állandó létszámról nem lehet beszélni, hanem folyamatosan változó, hullámzó létszámot, de minden korosztály folyamatosan érdeklődik. Emeljünk ki néhány táncot, amit itt oktatnak, és arról is beszéljünk, hogy milyen jó pozitív hatásai vannak általában a táncnak. A társas tánc tanfolyamon a 6 tánc, amit az előbb is említettünk, csacsa, szamba, a szalsza, közkedvelt szalsza tanfolyamból mi is azért beleraktunk egy alapkoreográfiát, mellette angol keringő azoknak, akik az esküvőkre készülnek, rock and roll az kihagyhatatlan a mai Hungária zenéi mellé odatársulva, és igazán így ez a 6 tánccal
próbáljuk színesíteni hétről hétre az érdeklődőknek a kíváncsiságát. A kikapcsolódás és a koncentrációjavítás, ez mind így összevonható szerintem egy kalapba, egy füst alá, ugyanis ha bejönnek az emberek, a tele vannak fáradtsága, gonda, munkahelyi stressze, otthoni gondokkal, bejönnek, itt lényegében a kabáttal együtt le lehet azt rakni, el lehet egy kicsit felejteni, jövünk, csinálunk egy olyan dolgot, ami hétről hétre nem a mindennapi hozzátartozó részeikhez tartozik, olyan, ami újdonság. Kezünket, lábunkat kell mozgatni, használni, a fejben másra gondolunk, majd amikor megy az ember haza, akkor az olyan túl, hogy a kabáttal visszaveszi azokat a gondokat, van egy kicsit ilyen felfrissült érzése, kikapcsolt, másra foglalkozott, így, ahogy mondtad, a tartást is javítja, kicsit átmozgatta minden porcikáját, úgyhogy itt is elég jól el lehet fáradni, és így igazándiból önbizalmat is tud az ember szerezni azzal, hogy kimegy táncparketre, és eltáncol egy olyan táncot, amire te azt mondja, hogy én soha az életben ilyet meg nem fogok tudni tanulni. Aztán rájön, hogy Jézus Úristen, én milyen jó megtanultam valamit, amire azt hittem, hogy lehetetlen. És ez egyfajta olyan pozitív töltetet adhat neki, hogy utána sokkal könnyebben áll neki azoknak a gondoknak a megoldására, ami otthon várja. A szervezők tehát több tanfolyamot indítanak, amelyekre bármikor be lehet csatlakozni. Nem csak párokat várnak, az egyedül érkezőket is szívesen látják az órákon.